Majd előhívja. Elveszed a kezedre. De van, hogy csapkodjak? Nem ezzel meg csapkodod, azt adod neki fogásnak. Csak akkor majd azt valahogy így tett hátra. Jó, és van. Nincs benne jó? Amúgy. Jó. Le fogja húzni a kezemről. Ott fog meg alul, és csak. Ott nyújj ki a kezedet, dugd bele teljes, azt majd úgy adod. Ezzel csapkodsz a fejét, most amikor megy jól, akkor azt adod oda neki. Most, hogyha megfogta, akkor húzza. Jó is van. De az nagyon ügyes. Jaj, de ügyes. Nagyon ügyes. Jaj, ügyes. Olyan, mint Scotty, emberre megy. Mi? Emberre megy. Látod, most is nem téged fogja. Jó, nagyon ügyes van. Jaj, de ügyes. Nagyon ügyes. Ezt még egyszer megcsináljuk. Ki is már